Sziasztok! A Mi van mögötte podcast legújabb sorozatunknak a egyik résztvevője most, Bokrosi Zsuzsa. Ő már volt itt ugye a múltkor a férjével, de most egy új témát hoztunk elő, mégpedig ugye ő a doTERRA Magyarország és a közép-európai alapítói tag, és a doTERRA Blue Diamond vezető, és most arra vagyunk kíváncsiak, hogy ő, mint feleség, mint anya, mint nő, hogy élte meg ezt az időszakot, az elmúlt 8 év? Több mint 9. Több mint 9 évet. Hogy élte meg, és igazság szerint, hogy mit tud a mai nőknek, anyáknak ajánlani, hogy éljék meg ők ezt a lehetőséget, amennyiben esetleg választják. Szia Zsuzsa! Szia! Szeretettel köszöntelek benneteket! Tehát, úgyhogy akkor a mai napunknak a témája, ugye végülis ez egy network marketing rendszer, a doTERRA, ugye olajokkal foglalkoztak. Igen. Úgyhogy először egy pár szót, hogyha esetleg így erről mondaná, hogyha esetleg a nézők nem tudják, hogy miről is szól maga a doTERRA. A doTERRA cég 2008-ban alakult, és igazából 100%-os esszenciális illóolajai vannak, és egyéb termékek, ami ebből készülnek. Le tudjuk fedni az egész életünket, úgymond. Reggeltől estig tudjuk használni a termékeiket, és az emberek egyébként imádják. Igen, és úgy csak egy picit, tehát hogyha valakinek gyereke van, ugye most az anyákról beszélünk, akkor mit tudsz oda ajánlani? Tehát, hogy mondjuk hány éves kortól lehet ezt? Az első pillanattól kezdve. Vannak gyerekolajaink is, amiket már az első pillanattól kezdve tudunk használni, akár a babáknál, és hogyha a babákat nézzük, ugye hát nagyon sokszor van mondjuk az, hogy fáj a pocakja, vagy húzza magát, vagy nem úgy alszik, ahogy éppen mi elvárnánk, akkor ezeket mind meg tudjuk támogatni ezekkel a termékekkel. És akár már, amikor még a pocakban laknak, akkor is? Igen. Nekünk a családunkban, aki kismama volt, ő is végig használta a termékeket. Megvannak, hogy miket nem, azt megmondjuk, hogy miket nem lehet használni, de vannak olyan termékeket, amiket szabad és ajánlott is, de mindenkinek a saját felelőssége az, hogy egyénileg eldönti azt, hogy ő mit szeretne. Értem. Jó, akkor végülis csapjunk is bele akkor a dologba. Első, hogy egyáltalán hogy kerültek kapcsolatba ezzel a céggel, a network marketinggel, tehát hogy ez hogy került az életedbe? Körülbelül több mint 9 évvel ezelőtt megkeresett minket egy barátunk, hogy nagyon jó illóolajokat hozott haza, és nézzük meg. És mi azért voltunk erre nyitottak, mert nekünk egy magánegyetemünk volt, amit a férjemmel együtt vezettünk, és megnéztük, és megillatoltuk, és megtetszett, és igazából mi azért csatlakoztunk, hogy a termékeket használjuk. És a termékek adták el magukat a mi családunkban. Nekem 3 gyermekem van, és a férjemmel együtt 4 gyermekünk van összesen, és igazából a gyerekeknél láttam azt, hogy milyen változások mennek végbe a családunkban. És én meg elkezdtem használni, és azt vettem magamon észre, hogy egyre nyitottabb vagyok. Végre egy olyan dolog, amit nem felejtek el beszedni, magamra kenni, rutinná tudtam alakítani, és így szépen lassan elkezdtük használni a termékeket, és igazából ezzel a lelkesedéssel elkezdtük építeni az üzletünket is. És a gyerekeken milyen változást vettél észre? Mert ugye mondtad, hogy változást vettél észre a gyerekeken. A termékekből adódóan vettél észre változást, vagy úgy valami más? Én szerintem a termékekkel kapcsolatosan, hogy párologtattuk, és úgy én azt vettem észre anyaként, hogy sokkal nyugodtabbak voltak, elfogadóbbak voltak, a család egy kicsikét úgy összetartott, és nekem a legkisebb fiam alvás problémája volt a kezdetektől fogva, és nagyon sokszor fönn volt éjszaka, és akkor én igazából az alvás problémáját tudtam ezzel megoldani, és nekem akkor ennél több nem is kellett. Aha. Tehát akkor, akinek most pici gyereke van, igen, akkor akár a termékeket is nagyon igen, majdnem, hogy bármilyen
baja van esetleg a kicsinek, ki lehet próbálni. Igen, Tehát igen. ez a lényeg. Hát akkor a wellness tanácsodájához oda megy, megkérdezi, hogy mit használjon, van erre már nagyon sok anyagunk, hogy miket lehet használni és hogyan, de az a jó ebbe a rendszerbe szerintem, hogy ha valaki mondjuk csatlakozik hozzám, akkor velem személyes kapcsolata van, és én támogatni tudom ezen az úton, akár azon, hogy használja a termékeket, mit ajánlok, át tudjuk beszélni ezeket a dolgokat. Aha. És amikor végül is találkoztatok ezzel a lehetőséggel, akkor azért úgy volt bennetek félelem, hogy úristen, ez egy új szakma, vagy valami, ami... Nem is szerettünk volna új szakmát. Mi meg voltunk elégedve az életünkkel, vezettük a szabad egyetemünket, hétvégi szabad egyetem volt, úgyhogy nekünk a hétvégéink mindig foglaltak voltak, de általában hétköznap úgy otthon voltunk, de szerveztük a dolgainkat. És igazából mi a lelkesedésünk miatt egyre több embernek megmutattuk az olajokat, a termékeket, és mi ugye a gyógyulás útján jövünk, meg azután, hogy az embereknek segítsünk arra, hogy visszanyúljanak a természethez, és ne gyógyszerekhez nyúljanak. Ugye ez volt nekünk a célunk. Így nagyon lelkesek voltunk, és azt vettük észre, hogy amit mondunk, azt úgy szívesen fogadják, az emberek szívesen kipróbálják, és így elkezdett nőni a csapatunk. Mi nem üzletépítésben gondolkodtunk, csak egy idő után, amikor ebbe sikereket értünk el, akkor arra gondoltunk, hogy lehet, hogy ez mégis sikerülhet nekünk, és hogy ez így könnyűnek tűnt, hogy ez egy könnyű dolog. És akkor igazából ez így indult. Tehát magyarul belecsöppentetek. Belecsöppentünk, igen. Úgy, mint az olaj, igen. Igen, belecsöppentünk. És akkor igazából nem is gondolkodtatok rajta, hogy csináljátok, nem csináljátok, nem. Mert hogy úgy jött magától, és mondhatnám azt, hogy sodródtunk, de hát ez így van, jött, és én ezért nagyon hálás vagyok egyébként, mert teljesen megváltoztatta az életünket, és ezt nem gondoltam volna akkor, hogy azért, amiért annyi időt, energiát beletettünk, hogy ezt felépítsük, hogy ezzel megalapoztuk a jövőnket, sőt a gyerekeink jövőjét is. És akkor, hogyha mondjuk most találkozol egy hölgyel, igen, akkor végül is ezek szerint annyira nem is kell megváltoztatni az életét. Tehát, hogyha mondjuk így bele akar kóstolni ebbe a világba, mert ugye az olajok viszik akár még a hírét is, mert hogyha annyira jók, és ő is kipróbálja, gondolom, akkor tehát egyszerűen mondjuk megy az árral az illető. Tehát, hogy tulajdonképpen ezt mit tudsz te ehhez úgy pluszba hozzárakni, hogy miért kezdjék el, mi az, amit tud adni ez az egész rendszer, tehát mint nőknek, mert ugye azt látjuk, vagy hát szerintem elég sokan, hogy ezt a fajta network marketinget inkább hölgyek csinálják. Hogy... Igen. Szerintem a nőknek ez a legjobb út. Nekem az volt a célom, hogy minél több időt a gyerekeimmel legyek, hiába voltak köztük ugye nagyok is, és a másik cél pedig nekem az volt, amikor régebben munkahelyen dolgoztam, akkor nekem az nem tetszett, hogy meg kellett beszélnem Gizikével, hogy ő mikor megy nyáron szabadságon, én mikor megyek nyáron szabadságon, és általában, hát ezt honnan tudjam januárban, hogy ez mi fog történni, és akkor rossz idő voltam, mondjuk szabadságra mentem, nekem ez nagyon negatívum volt. Én azt szerettem volna, hogyha nekünk szabad életünk lesz, és a saját időnkkel mi rendelkezünk. Úgyhogy én mindig azt mondom, hogy aki például anyuka, akár kisgyerekes, akár nagyobb gyereke van, szerintem ő neki kell szervezni a családjának az életét, a gyerekeinek az életét. Neki kell igazodni a gyerekekhez, hogy nyári szünet van, tavaszi szünet van, vagy bármi ilyesmi, akkor neki kell az, hogy ő szabad legyen, és hogy ő neki legyen ideje. És igazából akik csatlakoznak, ezt be lehet úgy csempészni az életünkbe, hogy mindig egy kicsit foglalkozunk vele. Én ezt nem azt mondom, hogy naponta 5 percet, azért mondjuk legyen az, hogy 1 órát legalább foglalkozunk az elején, és igazából, amikor elkezdi használni a termékeket, és elkezdjük ajánlani, mert ugye ajánljuk, mert hogyha valaki egy kisgyerekes, és mondjuk nem alszik a gyereke, akkor általában az van, hogy ha egy olyan közegben vagyok, akkor én elmondom azt, hogy hát, hogy nekem sem aludt a Benedek, de én ezt és ezt használtam rá, és hogy milyen jó volt, és hogy gyere, és akkor próbáld ki, és adok neked belőle egy kis mintát, és te is próbáld ki a kisfiadnál, vagy a kislányodnál. És igazából szerintem
el kell dönteni azt egy idő után, hogy még több időt teszek bele, mint anyukaként, akkor is, ha kicsi a gyerek, akkor amikor alszik a gyerek, akkor tegyek bele időt, mert megalapozom a jövőmet. Az, amit beleteszek most időt, energiát, annak a pozitív hatását lehet, hogy az pár év múlva, 2-3 év múlva, vagy akár 5 év múlva fogom érezni, attól függ, hogy milyen lendülettel megyek. Hát igen, és az az 5 évvel is fog telni így is. Igen, és úgy is, és nem mindegy. Igen, tehát hogy mi lesz a 5 év múlva. Tehát, hogyha valaki szeretne több időt foglalkozni a gyerekével, akkor lehet, hogy érdemes elindulni. Ugye Igen. lehet, hogy csak apró lépésekkel, mert nekem most az jött, ugye azt mondtad, hogy a termékek, tehát igazából jók, és ajánljátok ugye mindenkinek, és ebből kifolyólag ugye nem nehéz. Tehát mondjuk egy óvodába, egy iskolába, Persze. amikor gyerekekkel vannak, a nők többsége, szülőkkel találkozunk ugye a kapuba, úgyhogy igazából ez nem egy annyira nehéz dolog, hogy mellé csempészem minden napjaiban. Igen. És hogyha esetleg már, mit tudom én, jobban megy neki, akkor le tudja cserélni. Tehát nem kell azonnal lecserélnie, gondolom. Tehát ne cserélje le azért azonnal a munkahelyét. Vagy... Van, aki belevág, mert azt mondja az elején, hogy ő mondjuk már rosszul érzi magát a munkahelyén, vagy éppen otthon van a kisgyerekével, akkor mondjuk aki gyesen van, akkor annak van ideje, már idézőjelben, nem kell visszamenni a munkahelyére dolgozni, hanem akkor úgy alakítja az életét, hogy ott beleteszi azt az időt, és ott, amikor lejár neki a gyes, vagy az, hogy vissza kéne menni dolgozni, akkor nagyon sokan nem mennek vissza. De van olyan, akinek még nagyon szereti a munkáját, nekünk is nagyon sok olyan hölgy van a csapatunkban, akinek most már a munkája, a hobbija, idézőjelben, mert szereti, azt nem szeretné feladni, viszont kialakított egy olyan csapatot és egy olyan rendszert a segítségünkkel, amivel passzív jövedelme van. És én sem tudtam, hogy mi az, hogy passzív jövedelem, mert én meg voltam győződve, hogy nekünk passzív jövedelmünk van, mert megy a szabad egyetemünk, mi vagyunk akik eldöntik, hogy melyik hétvégén legyen oktatás, jön a bevétel, mi tudunk vele gazdálkodni, hogy mire fordítjuk, hogy legyenek az oktatók fizetve, de rájöttem arra egy idő után, hogy nem ez a passzív jövedelem, hanem az a passzív jövedelem, hogy amikor én elmegyek nyaralni, akkor az az idő, amikor ott vagyok, ugyanúgy nő a csapatom, nőhet a bevételem, és nem az van, hogy tudom, hogy most én nyaralok éppen bárhol, akár Magyarországon belül is, egy hétig, akkor tudom, hogy ez az egy hét nem csak annyiba kerül nekem, amit ott kifizetünk, hanem még azt is, amit az idő alatt dolgozhattam volna. Igen. És akkor így visszatérve az otthon lévő gyeses anyukákra, hogy akkor te azt hogy oldottad meg akkor, amikor még picik voltak a gyerekek, és hogy tudtál elmenni, vagy hogy tudtad ezt megoldani, azt, hogy tudjál foglalkozni ezzel az üzlettel a gyerekek mellett? Igazából, amikor ugye mi ezt elkezdtük, akkor a legkisebb gyerekünk már lassan 8-9 éves volt, 9 körül lehetett, 8-9 éves volt, és a nagyobb gyerekek pedig otthon voltak. És iskolába jártak, és megbeszéltük a nagyobb gyerekekkel, egy idő után eljött az a pont, amikor olyan volt a családi helyzet, hogy leültünk velük beszélni, hogy mi azért nem vagyunk otthon soha, mert most úgy érezzük, hogy valami olyan fog történni az életünkben, amivel lehet, hogy jobb lesz a családunknak az anyagi helyzete, hogy jobb lesz az, hogy meg tudjuk alapozni akár az ő jövőjüket, hogy fogjuk őket elindítani az életbe, és ezért mi leültünk a Viktorral és a Lucával, és azt mondtuk nekik, hogy most mi nem vagyunk otthon, de a Benedeket nektek kell elhozni az iskolából, nektek kell vele valószínűleg tanulni, lehet, hogy el kell vinni edzésre, este enni kell adni neki, lehet, hogy le is kell fektetni, aludni, de ez mind ezért történik, és hogy nekünk itt össze kell tartanunk. És igazából a gyerekek ebben támogattak, a Luca is, a Viktor is, akinek már a felesége ugye már az életünkben volt, és ők is összeálltak, és mögöttünk álltak. De ezt csak így tudtuk csinálni. Csak így tudtuk csinálni, hogy a gyerekekkel ezt megbeszéltük. Az nagyon rossz lett volna, ha ők azt mondják, hogy nem. Akkor más megoldásba kellett volna gondolkodnunk, és azért mindig ott lett volna bennünk az, hogy ez egy negatívum.
Hát és ugye mivel bebizonyítottátok, hogy működik, Igen. úgyhogy majd a gyerekeitekkel is fogunk ugye interjút készíteni. Ami még a múltkor mondtál nekem egy olyat, hogy online. Tehát ezt a rendszert, ugye, hogyha valaki kicsi gyerekkel nem tud elmenni, mert egyszerűen mondjuk éppen alszik a gyerek, vagy bármi van, hogy akkor online ezt hogy tudod megvalósítani? Nekünk nagyon sok hölgy van a csapatunkban, aki online kezdte. Olyan volt a helyzet, online fellépett ugye Facebook, vagy éppensége Instagramon, bárhol, elmondta esetleg a termékeknek a jótékony hatását, vagy bemutatta az életét, hogy neki miben változott meg az élete, vagy miben változott meg a gyerekeivel a kapcsolata, hogy tud neki segíteni, és igazából ez úgy történt, hogyha a termékre gondolok, akkor a terméket ő feladta neki postán mintába. És akkor mondjuk én is nagyon sokszor csináltam azt, hogy azt mondtam, hogy adok neked föl mintákat, ajándékokat postán, és arra kérlek, hogy amikor megérkezik, hívj föl engem, és beszéljünk. És akkor én mondtam meg, hogy akkor bonts ki, légy szíves először a citromillóolajat, illatold meg, és akkor ezen így ugyanúgy végigmentünk, mint hogyha igazából személyesen találkoztunk volna. És ez működött, ez egy működő rendszer. Tehát magyarul van megoldás. Van megoldás. Tehát mindenre meg tudjátok találni a megoldást, úgyhogy bármilyen körülmények között működik ez a rendszer. És végül is, amikor rádöbbentél, hogy végül is most már egy vállalkozásban vagy benne, illetve te eleve is voltál vállalkozó, csak a legelején voltál alkalmazott. Ugye, azt mondtad? Tehát, legelején alkalmazott voltam, és utána a Szabad Egyetemünknek a teljes, hogy is mondjam, szervezési dolgát intéztem, és mondjuk az oktatókkal, hallgatókkal tartottam a kapcsolatot, meg oktattam is, de igazából én ott a Szabad Egyetemben én úgy érzem, hogy én a férjemnek adtam a támogatást, mert ennek a Szabad Egyetemnek a vezetője a férjem volt. Tehát itt arra akarok egy kicsit úgy kitérni, hogy mint alkalmazott, és mint amikor úgy döntöttetek, hogy akkor azt otthagyjátok, és mint vállalkozó, illetve mint network marketing cégnek úgymond a vivése, hogy mi a különbség? Tehát, hogy mit tudsz mondani azoknak, akik most alkalmazottak, hogy mi a különbség, hogyha mondjuk bevállalnák azt, hogy ezt csinálnák inkább helyette? Én pont egy pár hete gondoltam arra, hogy borzasztó lenne, hogyha nekem most alkalmazottként vissza kéne mennem valahova dolgozni. Hogy ezt nem tudom, hogy lelkiekben hogy viselném. Hogy az, hogy reggel felkelni, az simán megy. De hogy az, hogy be kell mennem, fixen ott kell mindig lennem, még akkor is, hogyha még munkával telik az időm, akkor is, hogy ez mindig ott van, nem tudok előre tervezni, ha váratlan dolog jön, nem tudom megoldani, és igazából, hogy van egy főnököm. Valószínűleg, ha alkalmazottként mennék valahova, akkor ott van egy főnököm, és szerintem egy idő után te akármennyire képezed magad, akármennyire szeretnél előrelépni, egy idő után nem tudsz előrelépni a ranglistán sem, és nem tudsz előrelépni a fizetésben sem, abba, hogy te mennyi pénzt fogsz keresni. Hogyha network marketinggel foglalkozol, szerintem te tudod beosztani az idődet, hogyha neked úgy alakul az életed, hogy mondjuk te 2 napig nem tudsz, mert olyan elfoglaltságod van ezzel foglalkozni, semmi gond, akkor a 3., 4., 5. nap több időt teszel bele, és igazából itt nincs a ranglétlán sem megállás, mehetsz egyre följebb, és akinek a csapatába tartozol, valószínűleg végig támogatni fog ezen az úton, mert neki is az a jó, hogyha te minél nagyobb leszel, minél nagyobb a csapatod, és nincs felső vonal abba, hogy te mennyi pénzt keresel. Az csak rajtad múlik, hogy mennyit fogsz keresni. És nem mindegy, hogy mennyi idő, éppen ez nem mindegy, hogy mennyi időt teszel bele. Úgyhogy én tényleg nagyon örülök. Mindig elzárkoztunk a network marketing előtt. Mindig azt mondtuk, hogy nem, meg nem nekünk való. És én egy pár éve, 1-2 éve talán, vagy nem is tudom, hogy hány éve volt az, amikor úgy gondoltam, hogy úristen, hogy megérkeztem, hogy ez vagyok én, és igen, hogy nekem ez kellett, hogy ez az életembe jöjjön, mert itt érzem magam jól. Most, hogy ezt így mondtad, az jutott eszembe, hogy egy picit beszéljünk már arról, hogy
milyen hitek vannak az emberekben a network marketingről. Tehát, hogy tulajdonképpen belecseppentetek, mint Jézus a krédóba, ebbe az egész dologba, és észre fel se tűnt szerintem azt, hogy te most network marketingelsz. Igen. Nem? Nem, mert ajánlottam. Igen. Mert most, hogyha én elmegyek moziba, és megnézek egy filmet, akkor utána akivel találkozom, el fogom mondani, hogy azt a filmet nézd meg, mert milyen jó volt, és milyen hatással volt rám, milyen hatással volt az én lelkemre, milyen jól éreztem magam ott vele. És igazából, hogyha most én használok egy terméket, és nekem az jó, vagy a családtagomnak jó, akkor ugyanúgy elmondom, akikkel találkozom, hogy az miért jó neki, és miért jó nekem, mit oldott meg az én életembe, vagy a gyerekeim életébe. Szerintem ugyanaz. Teljes mértékben én is azt gondolom. Úgyhogy egy picit oszlassuk el ezt a hitet. Igen. Szerintem az emberekben, hogy úgy őszintén, hány házba kopogtattál be? Rengetegbe. De nem úgy értem, hanem, hogy direktbe, és hogy, tehát mint egy értékesítő, aki tudod házról járt, tehát mint ügynök. Nem. Én ezt Nem, egybe se. Nem is tudnám. Nem is szeretném. És az nem én vagyok. Mert ugye nagyon sok embernek ez a gondolat van bennük, hogy a network marketing ez egy házalós ügynök. Igen, és hogy erőszakos, és minden. Szerintem nem. Attól függ, megint egyéntől függ, hogy ki milyen. Én nem ilyen vagyok, én biztos, hogy én ezt akkor nem. És így is fel lehetett építeni egy Diamond. Igen, Diamondot, igen. Így van. Közben azon gondolkodtam, hogy mint nőként, ugye arról még nem beszéltünk, mert most még az anya volt, hogy nőként hogy tudtad megélni azt, hogy végülis van egy férfi melletted, hogy ez is szokott ugye a nőknek problémát okozni, hogy önállósabbak legyenek, hogy úgymond a férj mellett mennyire merjenek kitűnni, vagy mennyire merjenek változtatni, hogy nehogy gond legyen belőle, hogy ezt te hogy élted át? Nekem óriási szerencse volt, hogy ezt a férjemmel együtt kezdtük el. És igazából ő egy vezetőtípus, és egy olyan ember, akire hallgatnak az emberek, és én rengeteget tanultam tőle, hogy tudjuk megosztani akárnak az olajoknak, vagy bárminek úgy a hatásait, vagy pedig, hogy forduljak emberekhez. Én nagyon sokat tanultam tőle, és szépen, ha úgy mondhatom neked, felnőttem a feladathoz mellette, amiben ő támogatott, és elérkeztünk egy olyan szintre, amikor én is azt éreztem, hogy most már igen, van önbizalmam, merem, hallgatnak rám a hölgyek, tanácsért fordulnak hozzám, utat tudok mutatni hölgyeknek, hogy tudnak önálló bevételhez jutni akár, vagy hogy tudnak a családjuknak segíteni, és igazából ez egy folyamat, és ebbe a férjem támogatott, ugye, de beszéljünk azokról, ugye rengeteg olyan hölgy van, aki ő maga csatlakozik csak a céghez, nem csak a doTERRAhoz, szerintem más cégekhez is, és ugye mondtam, hogy ebbe időt kell beletenni, valószínűleg akkor a hölgyek nincsenek otthon. Hát ez lehet, hogy egy férfinak, egy férnek az gondot jelent, hogy mondjuk neki kell lenni a gyerekekkel, meg hogy van-e otthon ebéd, vagy vacsora, meg ki van-e takarítva, meg egyáltalán hol az asszony? Hát eddig itthon ült, és itt volt, és bármi ilyesmi, és most esténként nincs itthon, 6-7 óra, és nincs itt. Ez valakiknél ez gond lehet, de szerintem, hogyha leülsz a férjeddel, pároddal, és elmondod, hogy mi ez, és te milyen küldetést látsz ebben, és mondjuk megszereti a termékeket, az is már nagyon jó, és általában az szokott lenni így a csoportunkban, a csapatunkban, hogy a férjek odaállnak az anyuka mellé, a feleség mellé, a párja mellé, és támogatja. Lehet, hogy ő nem fogja ajánlani direktbe az elején, hogy akkor bármi terméket használjon, de akkor ő lesz a gyerekekkel, segíti őt abban a munkában, hogy ő dolgozni tudjon. És az érdekes, hogy utána, amikor
amikor a férj megszereti mondjuk a terméket, akkor férj ajánlani fogja a barátainak, vagy ajánlani fogja a teniszezés közben, vagy karateedzésen, vagy bárhol azt a krémet, vagy azt a dolgot, ami éppen jó. Úgyhogy a férj is előbb-utóbb bele fog ebbe csöppenni, és ugyanígy fogja ajánlani. És arról meg ne is beszéljünk, hogy amikor majd ebből már pénz lesz, mert ugye ebből az a célunk, hogy mindenkinek jövedelme legyen, és meglátja a férj azt, hogy ebben tényleg van pénz, akkor ezt támogatni fogja, vagy még mellé fog állni, és akkor ketten fogják ezt végezni, ezt a tevékenységet és ezt a küldetést. És hogy látod különben a ti csapatotokban, hogy ez mennyire jellemző? Tehát, hogy így mondjuk egyedül kezdi el egy hölgy, és akkor sikerül ezt a kört megfutnia. Igen, sikerül behozni, nagyon sokaknál, aki párkapcsolatban él, de nálunk rengeteg szingli hölgy van. Szóval nagyon sok szingli hölgy van, azért szerintem most egy kicsit más világ lett, és azért van, aki még lehet, hogy 40 évesen is szingli. Ők viszont találnak egy olyan dolgot, egy olyan tevékenységet, amiben meg tudják valósítani magukat, amiben sikerélményük van, amiben jól érzik magukat, tudnak másokat támogatni, és ebbe ki tudnak teljesedni. És olyan még nem volt, hogy esetleg itt jöttek össze egy férfi és egy nőt? Dehogy nem. De tehát akkor ajánljuk a szingliknek, és igen. Igen, lehetőség van. Igen, mert pont a hétvégén volt egy esemény, ahol 2 hölgy is mondta, hogy ott jöttek össze. Igen. Igen, mert ugye, hát ugye rengeteg rendezvény van, és ott is össze lehet, ugye? Meg hogyha mész és valakinek ajánlod, ott abba a közegben ott is lehet, úgyhogy erre is van lehetőség. Szóval jó ismerkedési lehetőség is a network marketing. Igen. Úgyhogy és mi az, ami még úgy érzed, hogy fontos lenne, hogy el tudjál mondani itt, akik most hallgatnak bennünket, akár a gyerekek szempontjából, akár a férj, vagy a család, vagy hogy most mekkora probléma az, hogy mondjuk nincs kitakarítva, vagy mit tudom én, szóval, hogy egyszerűen, hogy mi a fontos, mi a nem fontos, tehát hogy ezt hogy tudtad te magadban lebeszélni, hogy oké, becsukom az ajtót, most nincs kitakarítva. Például. Nehezen ment, de azért, mert amikor meg otthon voltunk, akkor azt láttam mondjuk, hogy üres a hűtő, vagy ezeket meg kellett oldani, ezeket a problémákat, de úgy gondoltam, hogy akkor legyen olyan időszak, amikor ezeket a feladatokat mondjuk elvégzem, de hogy nem ez a fontos. Én arra gondoltam, hogy nekem az a fontos, hogy most embereket tudjak bevonzani, és el tudjak vele kezdeni dolgozni, és közben a családra is figyelnem kellett, a gyerekeimre, hogy amikor együtt vagyunk, akkor viszont minőségi időt tudjunk együtt tölteni, hogy ne érezzék azt, hogy ők el vannak hanyagolva. A férjem ne érezze úgy, hogy el van hanyagolva, mert hiába együtt mentünk akár több helyre, vagy külön-külön, de amikor együtt mentünk, és az egy munka volt, de hát nekünk úgy is működni kellett, mint férj és feleség, hogy tudjunk másról is beszélni. Mert azért egy idő után nálunk ugye az volt, hogy nem tudtunk másról beszélni, mert ez járt a fejünkbe, hogy mégis hogy. És akkor azt kellett mondani, hogy hé, hát akkor álljunk meg, most akkor próbáljunk meg egy kicsikét most újra visszatalálni arra, hogy nem mint hogyha ezzel gond lett volna, csak hogy tudatosan egy kicsikét figyeljünk arra, hogy most menjünk el vacsorázni ketten, és akkor romantikázzunk, hogy ezek meglegyenek ezek a dolgok. Tehát ne felejtsünk el élni. Ne felejtsünk el élni. Emellett, igen. Igen, és ugye amikor a gyerekek szólnak, hogy anya, nem lehetne másról beszélni? Igen, ez nálunk ugye ez megtörtént, és hát ez egy gyomros volt, mert mi nem vettük észre. Mi nem vettük észre, de nálunk mondjuk az történt, hogyha mondjuk vasárnap volt és csöngött a telefon, én akkor is felálltam az asztalt, és fölvettem, és megoldottam, segítettem ott az emberen, és akkor igazából nem volt egy nyugodt. Este is ugyanígy, és mindig, és ezt engedtük befolyni teljesen a családi életünkbe. És nem tudtuk, hogy ezt kellett volna egy olyat, hogy valamikor nem. Kikapcsolom a telefont, lehalkítom a telefont, vagy bármilyen, vissza fogom hívni. Meg fog az engem várni. És ez azóta változott esetleg? Igen, de hát nem eléggé. Nem eléggé. Azért én még mindig úgy vagyok vele, hogy azért szeretem ezeket gyorsan lereagálni, ne is felejtsem el, meg úgy érzem, hogy neki rám van szüksége, és hogy én ezt megoldjam, ezt a dolgot. Meg most már nagyok a gyerekek. Igen. Tehát, igen. Most már nagyok a gyerekek, most már csak egy van velünk, és ő is most már lassan 18 éves lesz, úgyhogy most igazából teljes erőbedobással tudunk dolgozni, és igazából itt jön az, ami nekem
egy másfajta küldetésem is lett, nem csak az, hogy anyukák és akik gyesen vannak, meg ugye gyerekekkel vannak otthon, hanem azok a hölgyek, akik abba a cipőbe járnak, mint én, hogy kirepültek a gyerekek. És ez is nehéz, hogy 30 évig anyuka voltál és feleség voltál csak, és akkor most mi történik az életeddel? Hát nem vagy olyan fontos, nincsenek ott, akik nem tudnak nélküled lélegezni, meg enni, meg ezeket a dolgokat nem tudják megoldani, akkor meg kell találni azt, hogy miben tudsz kiteljesedni. És nagyon sok hölgy van a csapatomban, aki pont ez a 50 fölötti életkor, amikor ebbe így még remélhetőleg sokáig élünk. Úgyhogy itt van előttünk az idő. Az olajok. És itt vannak az olajok is, igen. Úgyhogy ez egy nagyon jó küldetés nekem, hogy segítsek megtalálni akkor újra. ez egy új lehetőség igen. azoknak, akik de úgymond cél nélkül maradtak. Igen. Úgy most a gyerekek már nincsenek, mit tudom én, a munkahely az már úgy bevált, már az is egy rutin, és akkor ugye mit csináljak? Például. Igen, de igazából gondolj bele, hogy az is egy rutin volt, hogy a gyerekeket felneveltük, és mi történik, aki meg bejár munkahelyre, az is, és én mindig úgy gondolom már, hogy ugyanúgy telik el minden nap azoknak az embereknek. Elmegy dolgozni, ugyanaz, hazamegy, bevásárol, megfőz, leül, minden nap ugyanaz, és itt viszont minden nap más lehet. Már más emberekkel találkozom, másról beszélgetek, más ingerek érnek. Szerintem sokkal jobb. Tartalmasabb. Ugye ott vannak az események, ami amúgy egy normál embernek az életében, amikor alkalmazottként dolgozik, akkor nincsen. Nincs. Vagyis hát nagyon kevés, mert legfeljebb csinálok csapatépítőt, egy évben egyszer talán a munkahely. De ugye itt nem tudom, hogy nálatok hogy megy például. Van-e női kör, vagy valami olyan dolog, ami még egy plusz ugye a tagoknak, hogy még jobban érezhessék magukat. Igen, a nők is összetartanak, és nagyon sok ilyen csoportunk van, ahol a nők összejönnek, és így emelik egymást, ugye, vagy pedig olyan csoportunk van, ahol a kisgyerekesek jönnek össze, és akkor ők beszélik meg, hogy mi történik, és hogy mit használnak, de igazából vannak ugye céges rendezvényeink is, amit maga a cég hoz létre, az is nagyon jó, mert ott más emberekkel kapcsolódsz, vannak európai rendezvények, Amerikában rendezvény, mindenre van lehetőséged, ezt te döntöd el, hogy min veszel részt. És mindig egy ilyen rendezvény szerintem nagyon sok pluszt ad, mert mindig úgy jövünk haza, hogy repülünk, és tényleg nagyon jó érzés. Hát már ugye a másik az, hogy pozitív emberek között vagytok. Igen. Tehát, hogyha összehasonlítasz egy munkahelyet és a network marketinget, hogy tehát ahol alkalmazottak dolgoznak, milyen viszony van, és mondjuk itt milyen viszony van. Tehát azért itt is gondolom zongorázni lehet a különbséget. Persze. Igen, ti úgy érzed, hogy mindenki szeret mindenkit, azért ez egy ilyen érzés, de igazából azzal, hogy kapcsolódsz nőkhöz, vagy kapcsolódsz egymáshoz, jókedvűek az emberek az ilyen rendezvényeken. Szóval nem az van, hogy odamész, és mindenki savanyú. Nagyon sokszor, amikor bemész a munkahelyedre alkalmazottképpen, akkor hát nem szeretnek ott lenni az emberek. Csak nem mernek lépni, nem mernek dönteni. És pedig egy döntés az, ami szerintem megváltoztathatja az életedet pozitív irányban, hogy jobban érezd magad. És ugye még azt is mondják, hogy vedd magad körül olyan emberekkel, igen, amilyennél te szeretnél válni. Igen. És ezért nem mindegy, hogy egy munkahelyen üldögélsz, és ott van körülvéve emberekkel, vagy egy olyan helyen vagy, ugye, ahol mindenki pozitív, igen, és boldog. Tehát, hogy egyszerűen van jövőkép. Igen. És azt szeretném megkérdezni, hogy neked például mi a jövőképed? Mit szeretnél még elérni ezzel az üzlettel? Én szeretném, hogyha a csapatomban rengeteg gyémánt lenne. Mert ha a csapatomban rengeteg gyémánt van, ha egy üzletről beszélünk, az azt jelenti, hogy rengeteg embernek van szabad élete, amivel ő dönt, hogy mi lesz vele, és van jövedelme, amiben biztonságban van. Szóval én másoknak szeretnék segíteni, hogy ugyanolyan életük legyen, mint nekünk. Mert ezzel teljes mértékben meg vagyok elégedve, annyi időt tölthetek a gyerekeimmel, a férjemmel, a szülőkkel, nagyszülőkkel, amennyit szeretnék.
Ha moziba szeretnék menni, moziba megyek, ha tengerpartra szeretnék menni, akkor megoldható az is, és én azt szeretném, hogy mindenki így éljen, mert szerintem mindenki ezt érdemli meg, és igazából mindenkinek ez jár. Nem ez a mókuskerék. És hát ugye akkor majd mindjárt a Luca, hogy Igen. megbeszéljük ő vele is, hogy ő hogy élte át azt az egészet, hogy mennyire sikerült átadni ezt a lendületet, meg hogy végül is azt az időt, amikor nem tudtatok velük annyit lenni, hogy mégis hogy élték meg Isten igazából. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nem tudom, hogy még van valami, amit mindenképpen úgy gondolod, hogy akik most kezdenék el ezt az üzletet, hogy mit ajánlasz nekik, hogyan kezdjenek hozzá, mit nézzenek meg. És nekem még most egy dolog eszembe jutott, a nemzetköziség. Ugye most mondtad el, hogy mindenhova lehet menni, hogy nem függünk egy országtól. Nem, nekünk nagyon sok vezetőnk, vagy már több vezetőnk kint él külföldön. És külföldről online intézi a csapatát. Külföldön épít csapatot. Emberekhez kapcsolódik. Nem gond az, hogy nem beszéli mondjuk a nyelvet, mert akkor ott vannak lehet olyan emberek is, ugye, akik ugyanúgy magyarok, bárkin keresztül el lehet indulni. Szerintem ne félj dönteni, ne félj lépni, mindenkinek network marketingeznie kellene. Csak meg kell találnia azt a céget, ahol ő jól érzi magát. Én azt gondolom, hogy én például imádom a termékeket. Hát rosszul vagyok, hogyha mondjuk már valami kis üvegben csak ilyen kicsi van, vagy látom, hogy a kollagénből már csak egy pár zacskó van, akkor gyorsan hátramegyek, és megnézem, hogy vajon van-e itthon, ha nincs, akkor gyorsan rendelek, mert egyszerűen annyira megszoktam, és annyira be tudtam építeni az életembe, hogy nekem ez kell. Most már kell. Én egy márkát váltottam, nem DM-ben, meg egyéb helyeken vásárolgatom azokat a dolgokat, ami nekünk, meg a családunknak szüksége van rá, hanem itt. Igazán nekem, ahogy mondtad, hogy mindenkinek network marketingelnie kell, az jutott eszembe, hogy tulajdonképpen mindenki network marketingezik. Mert mindenki ajánl valamit valakinek. Igen. Tehát nincs olyan ember, aki nem ajánlott még valakit valakinek. Igen, ez így van. Hát most, ha csak arról beszélünk, mi nők, hogy mondjuk rajtad van ez a szép blúz, és megkérdezem tőled, hogy ezt te hol vetted? Honnan szerezted be? Igen. Akkor én tudom, hogy azt hol, és ha nekem az annyira tetszik, akkor én el fogok oda menni, és be fogom onnan szerezni. Hát ez is az egész életünk ebből áll szerintem, hogy ajánlunk valamit. Így van. És azért valószínűleg, hogy segíteni akarunk. Hát meg valamikor valaki megkérdezi, hogy nem tudtok egy jó autószerelőt, vagy nem Persze, tudtok bármit. egy jó kozmetikust, műkörmöst, tehát mindig megy, csak mi a különbség? Ugyanúgy ajánlunk, csak nem kapunk érte semmit. De a munkahelyed is egy rendszer. Ott is van egy főember, csak éppenséggel őt sose előzheted meg, hogyha főnököd van. Hát ő nem fogja engedni, hogy te magasabb pozícióba kerülj nála, vagy akár, hogy többet keres. Nem biztos, azt ő dönti el. Itt viszont ilyen nincsen. Igen. Úgyhogy mondhatnánk azt, hogy záró akkordként, hogy tulajdonképpen mindenki network marketingezik. Igen, és mindenkinek itt a helye. Igen. És keressen mindenki annyi pénzt, amennyit éppen szeretne, és hogy szeretne élni a világon, mert megérdemli. Megérdemli, igen. Mindenki. Köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm. Sziasztok. Sziasztok.